ezt úgy szoktam, hogy mindig a tejbe föl. Nem így. De azt mondd hozzá, hogy nem jellemző, hogy ennyi edényelő van. Jó, majd hozzám mondjuk. Megkösítették szépen belemózolod a tejbe. 2 tojás, az egyiknek csak a sárgája kell. Sasz per kb. Beleöntött. Én fiatal, látod, itt megmaradt a húsnak a zacsogban. Édes süteményben is mindig kell egy pici só. Különben ízatlan ez a mészvágy. Hát kézzel ne csináld, mert esetleg elégeted a kis ujjadat. Hogy megállt a tojáshoz egy kicsi tej. És akkor így elkezdett szépen masszírozgatni. Anyukám mindig fogatállal csinálta. Én az Eszti nénitől meg a Rikától mindig így láttam, hogy... Sőt, csak az Eszti nénitől először. Jaj, majdnem kihagytam azért a citromhéjat. Addig kell gyúrni, hogy abszolút ne érezz kívülről rajta a vajat, vagy a rámát. Jó van, innen már ugyanaz fél órán keresztül. De mindegy, az a lényeg átut, hogy ilyen tök sima tészta. Jó, szerintem jó lesz. És akkor kicsit kiemeled, alászoksz egy kis vissza, és visszateszed. Akkor szép, tiszta, vasalt konyhara. Kivajasszuk a tepsit. Megviszteljük a deszkát. És kb. Olyan fél centire kell kinyújtani. Most egy körülbelül így vágjuk, aztán lesz, ami lesz. Ez barackklekváros lesz. Csinálunk szilvalekvárost is, szereted? Persze. 180. Végkeverésésnél 180. Tekerésnek a vége mindig alul legyen. Jó? Tulajdonképpen rakhatjuk is a tepsibe. Csak simán bajjal kened? Igen. És amikor megkelt még egyszer, egy kicsit, akkor a tetejét le kell kenni tojással. Ezt most tojással kened? Tojás. Igen, egész tojás. Na most jó. Na most jó. Nagyon finom.